Legyél jó szívem, és játsz szépen a többiekkel. Anya és apa dolgozni megy, de amint végeztünk, már jövünk is, érted? Miért nem hasonlítasz a szüleidre? Te biztos nem is az igazi gyerekük vagy! Nézzétek! Megkérdezzem a szüleimet, miért nem hasonlítunk? Miért vagyok ilyen dundi és más? Lehet, hogy nem is oda tartozom, ahová a szívem húz? Anyu, apu, miért vagyok én ilyen sötét lila és hosszúkás, amikor ti olyan szépek, zöldek vagytok? Nem a testünk tesz családdá, hanem a szívünk. Nem bennem nőttél, hanem az enyém lettél. Tudod, mi örökbe fogadtunk, de sohasem bántam meg te. Te a mi fiunk vagy. Hozzánk tartozol. Nem mi vagyunk az igazi szüleid, de mi választottunk téged. És ez a legerősebb kötelék, ami létezik. Szeretlek titeket. Köszönöm, hogy gondoskodtok rólam, vigyáztok rám, és mindent megadtok nekem. Kisfiam, nagyon büszkék vagyunk rád. Maradj mindig hű azokhoz az értékekhez, amiket tanítottunk neked. Te mire tanítod a gyermekedet? Írd meg kommentben. Melyek azok az értékek, amik a legfontosabbak a mai világban?